Fegyvertelen fegyver, 91 telén megfogalmazott a Föld nevű bolygóra, amióta én betettem erre a bolygóra a lábomat. Tudom, hogy a keservesség csak felkavar, tudom, hogy az érzésed milyen szarok, amikor nincsen semmi a szaromba, amikor elszállok és elvisz minden egyes gondolat, akkor nem tudom, hogy Magyarországon vagy külföldre felé kacsintassa, de a sanszot, azt nem nagyon kapom, a sansz nélkül meghalom. Fegyvertelen fegyver, egy sanszot kellene végre felfedezned, yeah. Csak egy mikrofon egy alap ki felkérdíti az éreteket, mikor megtaláljátok a felfelé lépő arcoknak a moraját. Csak a nevetés kapja el a pillanatot, a csillogást. Ja, a Facebookon csak lájkot várok. A fegyvertelen fegyver az élettől mást is vár, barátom. Yeah. Mást is várok, higgyed el, mikor a szerelmed elhagy, nem érdekel semmi sem. Mikor tényleg rád jön, hogy bedepüzel, akkor mi a fasz érzel, mi a fasz lesz veled, mikor a család teógiai szeme könyvbe fakad, ja, mert nem szerettek téged, elvesztetted az eszmei érték, az eszmei értéket nulla, mert egy senki vagy, én ezt már régóta tudom, és fújogatod azon nyomban, miért meglátom az arcod, hogy te vagy a legnagyobb harcos. Én tudom nagyon jó, hogy egy nulla vagy egy barátom. Ja, egy nullaként felfelé nézel, egy nullaként lesz alszól a mélyben. Ja, hogy én is a mélybe kerültem minden egyes estémet, rémálmokkal nézem, mikor reggel felkelek, mert megírni egy nap eljön, és tudom nagyon jó, hogy nem lehetek ugyanaz, mint aminek elterveztem magamnak körülbelül 10 évvel. Ja, de 10 évesen tervezgettem, csak akkor még nem volt ilyen parádés az élet, és azóta megértettem, hogy mi az a pénz, amiből nekem nem nagyon akad a zsebembe, csak csóróság és falatok helyett, csak falatokat nyelhetek, falatok helyett nem foghatom azt az igazi nagy kasszát meg, mert nem tudom, hogy hogyan tegyem, autóm hogy legyen. Én nem értem, a saját házból álmodok már körülbelül 5 éve ezelőtt, de nem tudom, hogy hova tegyem az alapokat, nem tudom, hogy melyik bankba hívjam be a kölcsönömbe a nevemet, hova írjam be a nevemet, amivel kurvára elszállok innen, és elveszítek a pénzemet. Hát, mi legyen velem? Fegyvertelen fegyver, 2012. 17-én elmondja, mit lát a világban. Magyarország barátom el van baszva. Magyarországon egy cigány faszkalap nyomja a helyzetet. Magyarországon Viktor barátom, te egy csicska vagy, én ezt vágom. Ja, Viktor barátom, te egy csicska vagy, én ezt vágom, de akkor is te irányítasz. Pedig, hogyha itt lennél előttem egy pofontól vért izzadnál, barátom. Tutira, hogy megkegyelmezni nem tudnék neked, amit művelsz a népemmel, amit művelsz, én ezt nem kértem, de senki sem. Ja, de egy faszfej vagy, az egész Magyarországon csak egy pofonos csicskák irányítsák, és ettől már rémálmokat látok magam előtt, de nem tehetem, nem suhinthatok be neki egyet hiába, csak tűrnöm kell és élnem az életem, az álmnak meg vége lesz.